Nem volt könnyű évünk, és olvasva a hazai és a nemzetközi sajtót és tájékozódva nyilván nem lesz könnyű az idei sem. Én azonban azt gondolom, hogy azok a célkitűzések, amit az egyetem megfogalmazott részben az intézményfejlesztési tervében, vagy amit az Észak-Kelet-Magyarországi Gazdaságfejlesztési Zóna ránk ró nemes kötelezettségként jelesül, hogy ennek a régiónak maradjunk a tudásközpontja, erősítsük azt, hogy az egyetem minél nagyobb erővel tudjon hozzájárulni ahhoz, hogy ennek a városnak, megyének vagy a tágabb régiónak a fejlődéséhez hozzájáruljon részben képzett szakemberekkel, kutatásfejlesztéssel, harmadik missziós tevékenységgel, és ezért dolgozunk minden nap. Igyekszünk úgy alakítani, fejleszteni a képzési portfóliónkat, hogy minél jobban tudjuk kiszolgálni az itteni régió munkaerőpiaci igényeit, ugyanakkor nem mondhatunk le arról a célról, hogy a Miskolci Egyetem jelen maradjon a felsőoktatás nemzetközi térképén is. 2 nagy, jelentős nemzetközi rangsoron a Miskolci Egyetem ott van, nem olyan könnyű rajta maradni. Tehát nekünk nagyon sokat kell azon dolgozni, hogy ne veszítsünk pozíciót, vagy néhány éven belül akár javítsunk ezen a pozíción. Nagyon nagy a verseny, tehát egyáltalán nem könnyű. Van egy finanszírozási szerződés az egyetemnek a minisztériummal, nagyon komoly indikátorokat kell ahhoz teljesíteni, hogy az állami támogatáshoz hozzá tudjunk jutni. Ehhez intézkedési tervet dolgoztunk ki, azokat próbáljuk nyomon követni annak érdekében, hogy egyrészt a forrás meglegyen, de a forrás az egyébként egyetem alapfeladatait támogató tevékenységekkel tud megvalósulni. Tehát oktatás, kutatásnak a minél erőteljesebb fejlesztésével. Én azt hiszem, hogy a nehézségek ellenére nekünk nem az a dolgunk, hogy a külső körülményekre hivatkozva ne végezzük el a feladatunkat, hanem a nehéz körülmények ellenére, vagy éppen azért próbáljuk meg minél többet megtenni annak érdekében, hogy a Miskolci Egyetem erősödjön, és továbbra is azt mondhassam, hogy Észak-Kelet-Magyarország legerősebb felsőoktatási intézménye, hazai intézmények között meghatározó szerepe van, és már legalább repülőgépből látható mértékben is figyeljenek fel ránk a nemzetközi térben.